És kezdtünk egy következő videóhoz, amiben Beast-tal tudjátok, Mr. Beast-es pálya, és így. Let's go! Egy valamit megpróbáltak ki, azt, hogyha olyan technikuk van, amiben fel lehet menni, és hogy mondjam, ilyen lapos. Azt megpróbáljátok ki. De most kipróbáljátok nyugodtan, hülyegettem. Nem szombaljátok, hogy nem mondanátok. Röviden el fogom mondani most nektek, hogy milyen a World of Tanks. A World of Tanks az igazából olyan játék, ahol a nevéből kitalálhattátok, hogy tankokkal kell harcolni, régi háborús helyeken, meg ilyen szép tájakon. És szerintem nagyon megéri. Mert nagyon jól ki van dolgozva a játék. Igaz, nem olyan jó. Úgy, hogyha nem botok ellen játszotok, akkor jó is. Srácok, szerintem találtam egy hackert. Magyar itt is kapok 15-öt meg. Na, egy kis rövid reklám volt, azt nyilván nem raktam bele a videóba. Ilyenből még nullám van, tehát nem akarja beadni. Egyszer már majdnem sikerült. Itt van Alma 12, Alma 3988. Közben Xper is belépett a játékba. Nagyon jó. Na de vágjunk is bele a következő meccsbe. Amúgy itt megmutatom nektek itt az új dolgokat, aki esetleg nem látta volna. Itt 15 gem található. Itt 50 bizbak, itt 20 gem, itt 100 bizbak. Itt ilyen money canes, ami azt hiszem egy emote. Itt beast token található. Egy, gondolom. Itt 25 gem található. Itt az Unpeeled-re van 15 gemetek. Itt a beastbak, itt 125 beastbak. Itt a 30 gem, itt van gondolom a Pixel the Beast. Itt a Moneygun, Taunt. Itt 2 ilyen Beast token. Itt 35 gem, itt Moneygun az a sima öröm. Animáció, itt 4 Beast token, itt Pink Lighting, ez full step lesz, ez full step. Itt 60 gem, itt Unpeeled-re 20, és itt pedig a Mr. Beast Magic. Ameddig ki nem veszik, ezzel fogok foglalkozni. Nyilván videón kívül is fogok vele játszani, nem csak videóba. De szerintem jó.
Na, let's go, itt is vagyunk. Hát igé Bazsi, és itt van velünk. Nem tudom, hogy ezt most megosszam veletek. Lehet elmondtam nektek. Jump glitch egy hacker. Jump glitch egy hacker. PGT Lajos. Na, Duridát. Ott volt hát igé Bazsi is. Top 3-ban nem leszek benne még. Ha gyereket felrúgom, akkor ott még top 5 is lehet. Ott van a top 5. Na, let's go. Amúgy itt vagyok. Azért nem rakok zenét, mert azt vagy nem halljátok, vagy nem halljátok. Mellettem PGT Lajos, és másik itt Bazsi. Bocsi PGT Lajos. Akkor kiszámoltam. Nem! Nem! Hello, darkness, my old friend. Hú. Van 10 kevem. No, let's go. Csak közben. Itt nem lenne jó, hogyha kiesnék. Akkor maradna összesen 4 kevem. Erre rugást alkalmazom. Szerencsére a középső mentem be.
Jó, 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 jó. Let's go, let's go, let's go. Csak meg kéne nyerni, ha megnyerem, akkor az jó. Csak hogy nem fogom. Hát én már biztosan nem. Ez mi? Jó csalás, jó. Jó nem, jó, én ezt nem játszom soha többet. Soha többet nem játszok Stumble, ez mi? Jó van, akkor csaljatok, hülyék. Jó van, persze. Csalók. Jó. Ez ott van biztos jó. És még a grampon még. Miért mentél tovább? Komolyan? Mindig ezt csinálja azt a magát. Jó. Nos, még egyszerre kettőt meg. Az jó lenne, hogyha benne az a feles mitiket csalat be. Tehát, hogy az oké. Még egy legendary csalat be. Ezt mondom. Nem megy. De hogyha? Na de... srácok lenni. Ennyi is lett volna. Csak felejtsétek el bőni. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!